Sziasztok! Ebben a videóban szeretném megmutatni, hogyan készítek csőáthatásokat, amit ennek a kapunak a példáján fogok bemutatni, ugyanis itt a zöld kerítésláb mellé szeretnék egy nagyobb kaput is készíteni, de már kevés a hely, hogy még egy lábat lebetonozzak, ezért ezt a lábat toldottam meg. A függőleges tartó már be van hegesztve, most pedig ennek az átlós tartónak az elkészítését fogom bemutatni. Ennek is az alsó része 90 fokban már be van állítva, és ez ki is van vágva. A felső részét mutatom meg, hogyan is készítem. Első lépésben a két találkozó csőnek a hajlásszögét kell meghatározni. Ehhez lesz segítségünkre ez a Parkside Inclinometer, mert jelenleg a függőleges felületen kinulláztam, és ezt átmozdítva erre a ferde síkra le tudjuk olvasni nagyjából a hajlásszöget. A vágás helyének meghatározásához az itt látható weboldalt fogom használni. Először az egyes cső, tehát a Tube 1 kiválasztásával kezdem. Itt a külső átmérőnek 61 mm-t adok meg, ami a korábban látható csövekre igaz. Majd legörgetve még ellenőrzöm a különböző paramétereket, de itt más nem nagyon kell beállítani. Mindig update-et kell nyomni, hogy a kép és a számítás is frissüljön. Ezután átváltva a Tube 2-re, tehát a második csőre, szintén megadom a külső átmérőt, és itt már a hajlásszöget is meg kell adni. A hajlásszög a korábban mért nagyjából 32 fok lesz, majd az oldal alján a kép frissítésével látható is nagyjából a helyzet, ami kialakult a valóságban is. Innentől már generálható is a rajz, amire szükségünk lesz. Érdemes még ellenőrizni, hogy milliméterben legyen a skála, beállítható, hogy PDF vagy DXF formátumban legyen a kimentés, illetve az overlay griddel egy 10 mm-es négyzetrácsot is tenne a képre, ha ezt esetleg akarjuk, vagy nem. A Make Template parancsal meg is kapjuk a rajzot, amit kinyomtathatunk, majd körbevágva át is rajzolhatunk, és ez valahogy így néz ki, hogy itt látható. Elsőre valahogy így néz ki az illeszkedés. Látszik, hogy itt alul még egy kicsit szűk, ezen még faragok. Egy igazítás után így néz ki, én ezt már le is fogadom. Látható, elég merőleges is, és le is van már köszörülve a hegesztéshez. És így néz ki hegesztés után. És valahogy így néz ki leköszörülve. Valahogy így néz ki alapozás után. Ezzel végére is értünk a történetnek. Köszönöm a figyelmet!